Hát, fordult már ilyen elő a történelem során, de most ez alkalommal egy kedves nézőm és egyben vásárlóm jó voltából videó is tud róla készülni, ugyanis beleegyezett abba, hogy a hajójával forgassak egy új epizódot nektek. Szóval, ami ma következik. Hát biztos éreztél már te is ilyet, hogy vettél egy autót, vettél egy hajót. Amikor megvetted, akkor jó volt. Elég volt, ment szépen, jött, ment, tette a dolgát, de aztán mindig az ember olyan, hogy mindig egy kicsit többet akar, egy kicsi pluszt akar, és egyszer csak már nem volt igazán elég erő benne. Na, hát kedves Balázsral is ez történt. Vásárolt tőlünk egy Roto 450 Family hajót, itt áll mögöttem ez a csodálatos hajó, még leponyvázva, majd mindjárt jól alaposan kiponyvázom. És 20 lóerős motorral vásárolta meg ezt a hajót. Hát a 20 lóerős motor ezt a hajót szépen viszi, de úgy igazán nagy sebességre nem képes, ha többen ülnek benne, akkor már nem megy siklásba. 2-3 fővel tudja csak megsiklatni a 20 lóerős motor ezt a Roto 450-es Family hajót, illetve vízisportolni, hát mondom azt, hogy lehet vele, én is kipróbáltam, tudja húzni a wakeboardot. De nem az az igazi, nem úgy húzza, mint ahogy mondjuk egy 40 lóerős motor tenné. Úgyhogy Balázs így 1,5 év, 2 év távlatában és használat után úgy döntött, hogy ő neki is egy kicsit gyenge lett ez a 20 lóerős motor, és rakjunk rá egy 40-eset. Szóval visszahozta nekünk a hajót, itt áll mögöttem, ki fogjuk rajta cserélni neki a motort, de hogy érdekes és izgalmas legyen ez a sztori, ne csak arról szóljon, hogy bevisszük a műhelybe, lekapom róla a motort, aztán ráakasztom a másikat, aztán ő meg hazaviszi a hajót és boldog vele. Egy kicsit csavart teszünk bele, úgyhogy most bele fogok ülni. Mindjárt lejöttem ide a Dunapartra, itt van mögöttem egy sólyázóhely, le fogom sólyázni a hajót, megyünk vele egy kört, meg fogom mérni GPS-es sebességmérővel, hogy most jelenleg mit tud ezzel a 20 lóerős motorral a hajó, illetve majd amikor fölkerül rá 40 lóerős, akkor még egyszer lehozom ide a Dunára, és még egyszer megyek vele egy kört, és még egyszer GPS sebességmérő, és megnézzük, hogy miből mi lett. Na, gyertek velem, tartsatok velem ebben a kis epizódban. Csodák vannak. Egyébként a hajó az majdnem, hogy olyan állapotban van már mint extrák tekintetében és felszereltségek tekintetében, mint ahogy azt átadtuk, és mint ahogy azt elvitte a kedves Kuncsaft tőlünk, de azért itt homemade extrákat úgy nézem, hogy azért majd lehet, hogy fogok benne találni. Ez szerintem egy ponyva kitámasztó, nézzük. Igen, hűtőtáskával és csodálatos fa munkával megálmodott és megeszkábált ponyvakitámasztó. Na, ezt valószínű ki fogom belőle venni a hajózáshoz, mert nem akarom elhagyni. Szerintem ezt nem tudnám reprodukálni, ez annyira komoly. Annyira precíz Balázs, hogy ezek a gyorskötözők, amik még itt rajta vannak a Bimini összecsukásához is, ezek is tőlem származnak, így adtam át neki a hajót szállításhoz, mindig szoktam rá tenni egy ilyen kis szivacsot, hogy itt a vasak ne ütődjenek össze. Balázs még ezt is megőrizte. Pedig már mondom, 2 éve vette, 2 szezont használta már ezt a hajót, úgyhogy egy precíz tulajdonossal van dolgunk, nem baj az ilyen. Nagy nehezen lefezegettem a hajót, hát mögöttem látszik, talán még látható. Hát a sólyához köze nem volt annak, amit csináltam, mármint ahol voltam. A sólyai Győrben ilyen őszi-téli vízállásnál
gyakorlatilag közel teljesen használhatatlan. Az autóval is be kellene állni tökig a vízbe ahhoz, hogy le tudjam rakni a hajót az utánfutóról, annyira nincsen lejtése. Na mindegy, de ez az epizód nem erről szól, hogy hogyan cseszték el a győri hajósoknak a partokat. Na, vízen a csóni! Mindjárt indítok egy GPS sebességmérős alkalmazást a telefonomon, aztán megmérjük, hogy mit megy a kis hajó ezzel a 20-as motorral. Sokat nem megyek ma vele, mert annak ellenére, hogy süt a nap, elképesztően hideg van. Sál, sapka, kesztyű. Gyors megmérem, aztán ki is szedem a vízből, és megyünk melegebb éghajlatra, vagy be a lakásba jobb szerivel. Megvolt a teszt, mondom a végeredmény, de láthattátok ti is, 32 km/h volt a maximum sebesség, amit ki tudtam belőle taposni. Többet azért nem, mert ezen a motoron egy 9-es emelkedésű csiga van, ugye a gyári az 12-es ezeken a Suzuki 20-as motorokon. Ezért én itt üres hajóba kicsit kevésnek bizonyultam neki, túl könnyű volt a cucc, ezért a motor szabályzásig tudott elpörögni. Hogyha 12-es csiga lett volna rajta, akkor egyedül biztos vagyok benne, hogy olyan 35-36 km/h körül meg lett volna a végsebesség, de így viszont több emberrel is tudja ugyanezt ez a kis motor, úgyhogy hogyha esetleg olyan problémád van, hogy nem megy elég jól a kis hajód a 20-as motorral, akkor tegyél rá egy 9-es emelkedésű csigát, és akkor több személlyel a fedélzeten is tökéletesen jól fogja tudni siklásba hozni a kis hajódat. Most visszateszem az utánfutóra, irány a műhely, mehet a motorcsere. Csodálatos esős időben, jó kis őszi időben folytatom ezt a hajómotor cserét. Ezért bocs, hogyha egy kicsit zúgni fog a felvétel, majd megpróbálok utólag vele valamit kezdeni, hogy ne legyen túl rossz a hangminőség, mert a fölöttem lévő fedésen csip-csöp, csepereg az eső, aminek elég jó hangja van, úgyhogy remélem ez a mikrofon ez azért ki fogja tudni majd valahogy küszöbölni ezt. Na, ahogy látjátok, műhelyben a csóni, amit teszteltem, imént volt már vagy jó másfél hete, hogy teszteltem, azóta itt áll és várakozik, várja a sorsát, ugyanis még csak most érkezett meg hozzá a bontogatjuk, mutogatom, 40-es motor, ami ide fölkerül majd a 20-as helyére. Folytatjuk viszont a 20-as motorral a műsort, ugyanis még egy kicsit tesztelgetem, nézegetem, mert találtam rá egy vevőt, magamat, és hát szeretném tudni, hogy milyen állapotú motort veszek meg. A vízen jól teljesített, ott tök jól futott. Ahogy látjátok, itt már előkészítettem a diagnosztikát, megnézzük, hogy hány üzemóra van benne, illetve találunk-e benne hibára utaló jeleket, nyomokat, megnézem, hogy a szervizeket elvégezték-e rajta rendesen, aztán hogyha ezzel is minden rendben van, akkor utána egy gyors kis szezon végi szerviz, tehát olajcseréket megcsinálgatom rajta, és akkor le lesz utána szerelve a motor, el lesz téve télire, tavasszal meg majd meglátjuk, mi lesz a sorsa, vagy egy új gazdához kerül, vagy nálunk fogja folytatni majd a kis életét, valószínűleg a kölcsönzőben. Meglátom, még nem tudom 100%-osan, hogy mi lesz a sorsa. Bízom benne, hogy meg tudom vásárolni, mert nem lesz neki problémája. Na, nézzük, akkor legyen egy kis diagnosztika. Bocsánatot kérek a sípolásért, de a diagnosztikához
gyújtásra kell tennem, és a 20 lóerős motor az addig sipol, ameddig el nem indítom, úgyhogy ez most egy ilyen kis sipolós diagnosztika lesz. Oké. Ez itt világít, az király. Indítok egy Suzuki-s diagnosztika progit. Megpróbálom úgy csinálni, hogy lehessen is látni, hogy mit csinálok. Nézzünk egy kis hiba kódlistát. 5 darab túlszabályzás, tehát 5-ször volt a motor szabályzásig elhajtva, az nem komoly. Azon kívül más hiba nincs. Nézzünk egy üzemóra listát. 88 óra és 56 perc van benne, itt szépen kilistázva lehet látni az összes fordulatszám tartományban, hogy melyik tartományban hányszor járt, és volt neki 2 darab olajcseréje eddig azóta, amióta volt az utolsó szerviz, 36 órát ment. Hát még egy kicsit átnézegetem. No, hát semmi olyat nem látok benne, ami aggodalomra keltene okot, úgyhogy most jöhet egy kis szerviz. A szervizről nem fogok most nagyon részleteibe menő videót csinálni, csak egy ilyen gyorsítottat fogok róla berakni. Van már ilyen 20 lóerős Suzuki-s olajcserés videó a csatornán, beteszem majd alulra linkbe, ott megnézhetitek, hogy hogyan kell csinálni, akit esetleg érdekel, úgyhogy gyorsan ledobom belőle az olajakat, feltöltöm friss olajjal, aztán jöhet a motor le. A szerviz megvolt, jó gyors volt, úgyhogy mondom, akit esetleg jobban érdekel ez a történet, az leírásban keresse, van egy egészen külön videó erről, meg lehet nézni, hogy hogyan kell egy ilyen 20-as kismotort szezon után leszervizelni, olajcserék, stb. Na, egy szónak is 100 a vége, ennek a motornak ezen a hajón eljött a vége, lekapom róla a motort, most ez következik. Kicsit killódós a kábeleknek a szétszerelése, ugye le kell róla szedni a bovdeneket, szét kell húzni a csoportkábelt, a főkábelköteget, illetve van egy plusz-minusz kábelünk, ami tök jól be van bandázsolva azokon a hajókon, amiket mi csinálunk, amiket én adok át. Nem szeretem, amikor így össze-vissza lógnak itt hátul a kábelek, és hát egy csomóan úgy adják át a hajót, hogy minden külön, itt csak szanaszéjjel lógnak. Szerintem az rohadt igénytelen, viszont ilyenkor ezeket a bandázsolókat le kell róla szedni. Amikor motorcsere van, ez egy kicsi plusz munkával jár, de hát valamiért az esztétika az esztétika. Na, ide bent fogom folytatni, le kell kötni az aksiról a plusz-minuszt, aztán jöhet le a motor. Van itt ennek a motornak a tetején egy csavarmenet, oda be lehet tekerni egy ilyen daruzó szemet, azt most betekerem, kap egy ilyen drótkötelet cseklivel, aztán jöhet a daru, és lehet leemelni a mocit. Most már gyakorlatilag csak egy satu tartja, egy ilyen kézi satu, minden más leoldva. Ide toszigálom a darut.
Na, pápá kicsi motor, jön a nagy. Ezt gyorsan ráteszem egy motortartó állványra. Na kérem, ami a kínlódás okozója az, hogy ez a motortartó állvány egy rövid csizmás motorhoz készült, ez meg bizony egy hosszú csizmás. Szerintem ma esik le az összes csapadék mennyiség, aminek egész nyáron, meg egész ősszel le kellett volna esni. Balaton, azt gondolom, aki vízi ember és figyeli a híreket, azt láthattátok, hogy gyakorlatilag már majdnem át lehet rajta sétálni, olyan szinten van kiszáradva. Na majd most, ez majd visszatölti. Így kérem, tisztelettel, kész. Visszatesszük rá a kupakot, meg a tömítést, aztán mehet aludni télire. Tervezek a kölcsönzőbe egy 530-as hajót, egy új Roto Hydra 530-ast betenni, hogy hadd próbálják ki az emberek. Ugyan már van egy jogosítvánnyal vezethető, egy 90 lóerős, de hát ugye nagyon kevés embernek van jogosítványa, ezért támadt egy olyan meredek ötletem, hogy teszek egy 530-as hajóra egy 20 lóerős motort. Na lehet, hogy pont ez a 20 lóerős motor lesz az, ami rá fog kerülni. Hát száguldozni biztos nem fog, de azok is ki tudják majd próbálni az 530-as hajót, akiknek nincsen jogsia. Bele tudnak ülni 20 lóerős motorral, azért odébb-odébb fog tudni állni. Szerintem maximum ilyen 10-12 km/h sebességre lesz majd vele képes, de az, hogy jogosítvány nélkül egy nagyobb család el tudjon menni hajózni, arra szerintem tökéletesen megfelelő lesz. Na, rövid kitérő után itt most elvágjuk ezt a kisfilmet, kösz, hogy eddig megnéztétek. A következő epizód arról fog szólni, hogy a 20 lóerős motor helyére hogyan teszem föl majd a 40-est, és remélhetőleg a 40-essel is tudok majd menni egy próbakört, ha az időjárás engedi. Hát jelenleg nem úgy néz ki, mint ami engedi, de az nem ma lesz. Illetve nem a napokban lesz, hogy ez a 40 lóerős motor felkerül, és azonnal megyünk vele a vízre, ugyanis fölteszem a 40 lóerős motort, elviszem a Suzukihoz, ott szakszervizbe szakszerűen be lesz üzemelve, erről is majd lesz videó, illetve utána megyek majd vele ki a Dunára, megpróbálok majd egy jobb idős napot kifogni, amikor talán egy kicsi napsütés, de legalább nem 4-5 fok lesz, hogy ne fagyjak bele. Na, kösz, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel, aki eddig még nem tette meg. Ha már megtetted, akkor nyomj egy lájkot, hogyha tetszett, és akkor a következő epizód most biztosan tudom, hogy arról fog szólni, hogy az a 40-es motor, ami itt van mögöttem, az fog ide felkerülni. Folytatjuk, szevasztok!